A Covid miatt idén elmaradtak a nyílt napok a középiskolákban, pedig sokan szerettek volna személyesen is megismerkedni az intézménnyel, mielőtt iskolát választanak. A tanároknak is kihívás jelent ez az időszak, a legtöbb iskola online tájékoztatót készített a szülőknek. Ebbe a karcagiak körében is népszerű szolnoki középiskolában is megírták a dolgozatokat. A legtöbben azért tisztában voltak avval, hogy mit írtak, hiszen a javító kulcsok a megírást követően felkerültek az oktatási hivatal oldalára. Nyilván a gyerekek szembesültek már aznap avval, hogy mit végeztek, milyen eredményt értek el. Tehát nagyon nagy meglepetések nem voltak, mert nagyjából emlékeztek arra, hogy mit írtak, látták a helyes megoldásokat. Tehát jól be is lőtték, azt gondolom, az eredményeket. Az igazgató helyettes szerint nagyon nehezek voltak a feladatok. A visszajelzések alapján a matematika a hosszú évek átlagának megfelelő nehézségű volt. A szövegértés, szövegalkotás feladatsort a gyerekek nehéznek találták. A kollégák szerint is nehezebb volt az eddigiektől. Mi sem bizonyítja ezt jobban, mint hogy a szövegértés, szövegalkotás körülbelül olyan átlagpontszámú lett nálunk, mint a matematika, holott az elmúlt években eddig mindig jóval magasabb átlagpontot ért el a szövegértés szövegalkotás. Mint mondta, a dolgozatírás alatt és most a betekintés alatt is szigorú szabályokat kellett betartani. A pandémiás szabályokat mindenképp figyelembe kellett venni, tehát egy terembe maximum 10 tanulót ültettünk le, megfelelő távolságra helyezkedtek el egymástól. Úgy gondolom, hogy a járványveszély, a fertőzés veszélyt sikerült a minimumra csökkentenünk.